Két évszázada szolgálja a helyi közösséget a kissékelyi Szent György katolikus templom, amely ünnepi alkalmakkor még zsúfolásig megtelik. Így volt ez azon az egésznapos rendezvényen is, amelyen a település 8 évszázados fennállását ünnepelte. A hosszú múltra utaló tárgyi emlékek az 1200-as években épült középkori templom régészeti feltárásakor kerültek elő, itt most emlékhelyet alakítottak ki. Csepregi Ferenc, a Kisszékely Kulturális Egyesület elnökségi tagja, az ásatás kezdeményezője beszédében elmondta, mindez a közösség összetartozásának jelképe. Minden olyan érték, amelyet közösen hozunk létre, vagy őrizünk meg az utánunk következő nemzeték számára, növeli annak esélyét, hogy ez a falu, ez a közösség fent tud maradni az elkövetkezendő századokban is. Ezt az emlékhelyet őseink iránti tiszteletünk jeleként hoztuk létre, és azért, hogy akik meglátogatják ezt a helyet, lássák, hogy itt évszázadok óta olyan emberek élnek, akiknek fontos a szülőföld és az a közösség, amelyben élnek. Engedjék meg, hogy gondolataimat azokkal a sorokkal zárjam, amelyeket a keresztre írtunk. A kereszt Kisszékely Árpád-korban épített templomának helyét jelzi. Ez az emlékhely és a kereszt őseink kitartásának, elszántságának, a szülföldhöz való ragaszkodásának, a közösség összetartó erejének és erős hitének jelképe. Állította hálás utókor őseink emlékére, hagyományaink tiszteletére és jövőnk reménységére. Az ünnepi programokat követően egy kis frissítő vendéglátás következett, és a helyi termelők portékáit is megvásárolhatták az érdeklődők, valamint bemutatták Csepregi Ferenc új könyvét is. A szerzőt arról kérdeztem, miben rejlik Kisszékely összetartásának, fennmaradásának titka. Ez egy befogadó közösség volt. Nem csak azokat fogadta be, akik elköltöztek, mert az élet úgy hozta a sorsukat, hanem azokat is befogadta, akiknek korábban semmi közük nem volt Kisszékelyhez. Úgy 300 évvel ezelőtt, az 1770-es években, amikor az első német kagykú telepesek bejöttek, és most egy hete, két hete, amikor az utolsó beköltöző vásárolt itt házat. Akitől megkérdezem, hogy miért, nem tudom megmondani, de úgy megfogott Kisszékely. Kisszékelyből sok mindent lehet megtanulni. Meg lehet tanulni a toleranciát, és a tolerancia az a családban is fontos. Nagyapám azt mondta, hogy a házasság nem más, mint egy csirigtartó alkalmazkodás. Ezt vállaljuk. De meg lehet azt is tanulni, hogy hogyan lehet a más embert tisztelni, aki nem ebben a faluban született, aki csak valamiért költözik ide. De ha ő neki föl tudunk mutatni egy értéket, meg tudunk neki mutatni egy értékrendet, hogy mi hogyan viszonyulunk a világhoz, mi szerintünk mi az érték, akkor ő ahhoz tud igazodni. Az a közösség, amelyik nem tud felmutatni ilyen, ahhoz nincs mihez igazodni. Most Kisszékely azért maradt évszázadokon keresztül fent, mert egyrészt a gyökerei, a székely gyökerei, azok olyanok voltak, hogy ha egyszer azt mondták, hogy ezt kell védened, akkor ezt a területet védte. Ezért tudott megmaradni az örök alatt, de tudta azt is, hogy azok az emberek, akik ide beköltöznek, azok hoznak olyan friss tudást, ami a túlélést jelenti, hiszen vallom, hogy az emberek miatt más Kisszékely, mint a többi. Egyik közösség a másiktól abba különbözik, hogy más értékrendű emberek vannak benne. Mindenhol vannak hegyek, völgyek, erdők, vizek, patakok, csak az egyikben ilyen értékrendű emberek vannak, a másikban olyanok, és hogy milyenek, az pedig függ attól, hogy ki formálja annak a közösségnek az értékrendjét. Régebben tették ezt a tanítók, Kisszékelyben volt, úgyhogy 40 évig ugyanaz a tanító tanított. A papok, a plébánosok, akik itt voltak, azok a választott tisztségviselők, akinek a szava szent volt, akinek nem kellett más törvényt hivatkozni, hanem szóval elrendezte a vitás kérdéseket, mert mindenki bízott benne. Ezek az apró mozaikok rakják össze azt a közösséget, amelyiktől egyik közösség ilyen, a másik meg olyan. S vajon mit üzent ez a nap az ide látogatóknak és az utókornak? Őrizhetjük, továbbadhatjuk-e értékeinket ebben a gyorsan változó világban? Én optimista vagyok. Tehát, hogyha adunk a gyerekeknek, az utánunk következő nemzedékeknek olyan kapaszkodott kis unokám 8 éves sincs, 7 és fél éves, de velem tart, ha eljövünk ide Kisszékelybe, és érdekli a maga módján. Ha mesélünk a gyerekeknek a nagyszülőkről, ha mesélünk a gyerekeknek azokról a
időkről, amikor a távoli nagyszülők éltek. Vagy ha tudunk a kezükbe adni egy poharat, ami a nagymamáé volt, és reggel abból iszza meg a teát, akkor más ember lesz. Akkor nem biztos, hogy a telefont fogja nyomkodni. És hogyha tovább megyek, ha kicsit jobban megismeri, és megismeri azokat a nehéz időszakokat, amilyet akár a közvetlen előttünk levő generáció átment, akkor lehet, hogy nem lesz olyan teher neki a jelenkor se, hogy ő neki a legnagyobb problémája. Legyen az nagyon fiatal, vagy friss házas, vagy bármi más. Ezért szeretnénk kapaszkodókat adni azoknak is, akik ide beköltöznek, meg a gyerekeinknek, az utánunk következő nemzedéknek is. Ha én ablak volnék, akkor a nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék, megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam.